több problémával is szembesülhetünk itthon Magyarországon, hogyha végrehajtásról beszélünk, a korrupción túl is, amelyre egyedüli megoldásként a Mi Hazánk mozgalom a non-profit jelleg bevezetését erősíteni, és szeretné mindenképp hatályosítani. De ha a szemügyre vesszük az ingatlan elveréseket, akkor is módosításért kiállt ez a jelenlegi szabályozás. Már-már kijelenthető az, hogy az elárverezett ingatlanok országa vagyunk. Ezt mi sem bizonyítja jobban, mint az évi átlagos több ezer kilakoltatás és az ezen felüli több ezer folyamatban lévő ingatlan elverés is. Jelenleg is az magyar bírósági végrehajtói karnak az oldalán 2500 elverezés van folyamatban, van fent a online licitálási lehetőségem, és ezen kívül több mint 15 000 darab folyamatos árverési hirdetmény is elérhető ezen a felületen. De miért is várhat ennyi ingatlan és ennyi család ilyen sorsra, hogy akár egy életük munkáját is elveszíthessék ilyen módon? Nem egyszer találkoztam olyan helyzettel, hogy pár ezer forintos tartozás miatt, vagy akár ettől sokkal kevesebb tőketartozások miatt is a végrehajtók árveréseket tűztek ki az ingatlanokra. És ezáltal ugye lakás nélkülivé váltak az adósok. Gyakori eset az is sajnos, hogy hiába a végrehajtási cselekményekre vonatkozó sorrend, a hiéna követelés kezelők megállapodási szándékának a hiánya miatt ugye nem jön létre ez a megállapodás, így a követelés kezelők élnek a jogukkal és kérik az árveréseknek a kitűzését. Hogy történhet ma meg olyan, hogy majdhogy nem hallégtalanná válnak emberek csekély mértékű adósság miatt? Hogy veszíthetik el családok otthonukat úgy, hogy a kilakoltatás előtt teljesítették a tartozásukat maradéktalanul, és nincs rá kikényszerítő erő, hogy az elverést töröljék, és az ingatlanjuk megmaradhasson. Mert ilyennel is nem egyszer találkoztam, hogy már az érvényes licitet követően az adós mégis megkívánta fizetni a tartozását, ennek helyt is tett, meg is teljesítette, és mégis el kellett hagynia az ingatlant. Pedig így mennek családok, emberek tönkre, az ingatlan maffia, a követeléskezelők és a végrehajtók miatt. A Mi Hazánk mozgalom éppen ezért véget vetne a féktelen ingatlan elveréseknek, mielőbb szükség van arra, hogy meghatározott tartozás összeg felett lehessen csak elveréseket kiírni, és így kilakoltatásokat foganatosítani Magyarországon. Ezek az összegek pedig a különféle térségek általános ingatlan árait szemügyre véve legyenek meghatározva. Ezen kívül legyen törvényi előírás, hogyha az adós időközben megfizeti a tartozását, vagy megállapodik a követeléskezelővel, akkor ne rendelhessék el a kilakoltatást, és az adós az ingatlanjába nyugodtan élhessen a továbbiakban. Legyen kötelező az ingatlan elveréseknél, kilakoltatásoknál a jövőben az arányos jogkövetkezmény vizsgálata, mérlegelése a bíróságokon is.